Na, szevasztok srácok, szevasztok, itt Facepapi, Facepapi. Hát kijöttem a 30-as csatornára, vagy 31-es, most 8-féleképpen van itt számozva, mindegy, nem is az a lényeg. Itt a apaj bugyi között, hogy kicsit akkor pergessünk. És hát ugyebár erre jöttem ki. Vágják a nádat. A víz az olyan szinten le van engedve, hogy ilyen szinten látjátok, mindent látni. Úgyhogy hal az itt nincs. Hát még annyit tudok megnézni esetleg, hogy a zsilipe előtt, hogy milyen. Ha nem, akkor nézni kell másik vizet. Hát ebben most nem fogunk tudni horgászni. Nézzük pozitívan a dolgot. Kicsit meg lehet vizslatni a medre. Hogyha látok valami olyan, mondjuk harcsás jelet, vagy mármint úgy, hogy fészket, vagy bármilyen haltartót, akkor ezt meg lehet jegyezni, de egyébként hát ennyi. Két teknős is van. Na, megnézem a zsilipnek a másik oldalát, hogy ott mi újság van. Ha ott fent van, akkor ott megnézem, ha nem, akkor előveszem a térképet, és akkor nézzünk egy másik vizet. Felmenjünk erre a kilátóra. Most már ilyen kirándulunk is, érted? Hát nem úgy van ám. Egy kicsit be lehet látni, ez is itt az egész egy természetvédelmi terület. Szevasztok! Szevasztok, srácok! Mit néztek? Hm? Akkor nézzük együtt. Hát egy picit lehetett volna magasabbra is építeni szerintem ezt, mert... Egy picit, na. Úgy kb. Kétszer ilyen magasra, szerintem, de lehet, hogy ez csak az én véleményem. Mert ez így nem valami sok. Na hát itt is eléggé azért lent van a víz. Nem annyira. De nem tudom, hogy ez most milyen hatással van egyébként itt a halfogásra. Nem igazán érzem azt, hogy ezt itt erőltetnünk kéne. Úgyhogy valami más ötlet kell, más vízhez kell átmenni. Hát annyi van, hogy hát 11 óra 49 van. Túl messzire nem is akarok, meg nem is tudnánk már menni. Úgyhogy hát előveszem a térképet, aztán megnézzük, hogy milyen víz van a közelben. A csati ott van, a Duna-Tisza csatorna, csak ott meg pont, ott meg nem vágják a nádat, és ott nagyon kevés hely van, de lehet, hogy ez az lesz belőle. Aznap igazából dobtam egy párat itt a vizen, de nem igazán éreztem, nem igazán adta. Talán két kisebb csukát láttam a vízben, de mozgás se nagyon. Meglettek zargatva a halak, úgyhogy ilyenkor szerintem teljesen fölösleges erőltetni a dolgot. Úgyhogy haza is mentem, és úgy éreztem, hogy a sors is azt próbálja nekem mondani, hogy ezt már ne erőltessem. De megfogadtam, hogy a közeljövőben visszatérek a 30-as csatornára, és megvallatom úgy a vizet, ahogy ezt megérdemli, úgyhogy a továbbiakban ezt fogjátok látni. Jó reggel, srácok! Hát... még elég korán van. 30-as csatornára kijöttünk. Kicsit dobálgatni, hát ha fogunk valamit. Meg most minek aludjunk otthon. Ja. Aztán reméljük a legjobbakat. Amúgy nincs olyan rossz idő. Itt szeretném megjegyezni, hogy szerintem kétféle horgász létezik. Van a szerencsés horgász, és van a szerencsétlen horgász. A szerencsés horgász szerintem az,
akinek akár többször is előfordul, hogy bedobja a műcsalit, és szinte rögtön, meg belsőre rákap a hal, és tényleg nem kell akkora előfeszítéseket tennie ahhoz, hogy mégiscsak fogjon valamit. Hát én nem ebbe a csoportba tartozom, én a szerencsétlen horgászok közé tartozom, és azokért a halakért, amiket megfogok, igenis úgy érzem, hogy nagyon-nagyon keményen megdolgozok. Azt szeretem már ilyenkor, hogy ilyenkor már nem kell veszekedni a helyekért, megverekedni, mert rajtam kívül nincs kint senki, főleg ilyenkor korán reggel. Max ilyen 10 óra környékén, vagy valami, akkor valaki kijön. Na hát ő volt az első ma reggel, kis reggeliével. Gyönyörű. És ott is valami ugrál, úgyhogy oda be is nézek. Valami nagyon ugrálgat itt. Ez a csali. Hát még ez a kis sügér is beveszi. A második delikváns, ez már picit nagyobb. Ő is nagyon szép. Szava, szava, köszi. Szevasz, gyönyörű! Kis szúros, Csani. Szép. Akasztottunk valamit. Hát... nem tűnik olyan kicsinek, de túlságosan könnyen jön. És mintha most nehezebb egy kicsit. Na ez mi? Csuka? Csuka, ugye? Aha. Nem kicsi az. Bizony nem kicsi. Na hát, ezekért érdemes kijönni. Ez már szépen, szép méretű azért. Ja.
Ja. Jó, hogy szépen megyünk. Biztos sügér. De szép sügér. Hú, de szép. Nagyon méretű azért. Gyere csak. Ezt nagyon szeretik. Akkor működik. Szevasz, Johnny. Működik ez is. Fasza. Te gyönyörű. Mó. Gyönyörű kis balin. Jaj, de szép! Ó, de szép! Gyere csak! Ó, van ereje. Egy merítőt kérhetek? Ó, de szép. Na, elfáradtál? Csukánszkú. Balin, csuka, minden. Figyelj, júj, hogy megy. Ezt rájött Balin is, Csuka is. Jó csali. Szevasz, haver. A nap délutáni, meg kora esti részében, hát most már elég korán sötétedik, úgy döntöttem, hogy egy kis séta fog következni. Sétálva, cserkelve, próbálkozva, megnézve, hogy a víz további területein hát ha valami halat sikerül fogni. És hát akasztottam valamit, de szóval olyan dolog jött, amire nem számítottam. Nézzétek csak! Hú, bazd meg, ez mi? Ez harcsa! Jézus atya, úristen, hogy megy! Jézusom! Azt a büdös! Azt a büdös kurva! Ez harcsa! Ez biztos, hogy harcsa! Jézusom, hát nem bírok vele! Azt a büdös!
Júj! Oh. Akkor van olyan helyre menni, ahol... Figyelj! Jézus Atya, Úristen! Ez nagyon megy. És puffog! Ez harcsa, ez biztos, hogy harcsa. Még jó, hogy feltettem az acélelőkét. Figyelj! Oh! Oh! Na, kicsit pumpáljuk. Ó, de szép. De szép lesz. Hát próbálom kicsit húzni fölfele. Jó, még nem akarja. Ó! Csak legyen meg. Gyere. Jó, jó. Nem. Ez Amúr. Amúr. Akkor lehet, hogy szegénynek külső akadása van. Amúr. És hatalmas. Láttad? Remélem a kamerán is látszódik majd. És most akadt le. Amúr volt. Hát azért, mint látott képsorok engem nagyon elmosolyogtatnak, főleg a meglepődésem, amikor először kiugrott a hal, és megláttam, hogy nem, nem harcsával van dolgom, akármennyire is ebben a tudatban voltam. És hát volt pont ez az a rész. Nem, ez Amúr. Amúr. Na hát ezen sírtam, ezen egyszerűen sírtam, hogy hallani tényleg, ahogy én már utólag hallom magamon, hogy mekkora meglepődés volt, amikor megláttam, hogy amúról van szó. Nagyon fontos itt egyébként elmondanom, ugyanis már nagyon régen nem akasztottam ekkora halat. Nagyon, akkora sügereket még nem is fogtam, mint ezekkel a csalikkal, amiket ebben a videóban használok. Az elmúlt pár hétben tesztelésre kaptam horgászbotot, damilt, akkor csalikat a Bullfishing Store-tól, azzal a célzattal igazából, hogy nyugodtan használjam, próbáljam ki, és hogyha beválik, ha tényleg jó, akkor tegyek róluk említést. Hát el kell, hogy mondjam, srácok, működik a dolog, és utána értekeztem is a fiúkkal, úgyhogy mondtam, hogy tök jó lenne, hogyha ezeket a csalikat, amiket én is használok, és láthatátok itt a videóban, hogy egy nap alatt is egyébként mennyi mindent akasztottam velük. Persze ez nem csak a csali, tehát ezt nagyon fontos elmondanom. Aki régóta itt van a csatornámon, az tudja nagyon jól, hogy itt nem mennek a kamudumák, itt nem mennek a tukmálások, itt semmi ilyesmi dolog nincsen, viszont ha valami jó, és én is kipróbáltam, akkor nagyon szívesen ajánlom nektek. Nem a csali, nem csak a csali a fontos ebben az egészben, mert nagyon fontos, hogy hol használod, hogy hogyan használod, és ezeknek a fontosságát nem szabad elfelejteni, de a csalinak a fontossága, a szereléknek a fontossága is igenis, arra is oda kell figyelni, mert ez sem mindegy, és legalább ezekből a tényezőkből ezt már, ha úgy van, ha pergetésre, UL pergetésre adod a fejedet, akkor ezt mondjuk ki tudod pipálni, és úgy tudod kipipálni, hogyha
vásárolsz a Bullfishing Store-nál, vásárlási kódnak beírod a nevemet, beírod, hogy Fészpapi, akkor még kapsz akkor ott 10% kedvezményt, ennyivel tudunk hozzájárulni ahhoz, hogy akik tőlem jönnek és az én nézőim, akkor egy kicsit segítsek ebbe az egészbe, meg a Bullfishing Store is. Szóval tudom őket ajánlani, megtaláljátok link a leírásban, megtaláljátok a kuponkódot, mindent megtaláltok lent, jó, úgyhogy nyugodtan nézzétek meg az oldalukat. Nekik pedig nagyon szépen köszönöm, hát fognak még jönni ilyen videók.